Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az ikerlángoknál, mit lehet róluk tudni, hogy vannak ők, mit csinálnak, egyáltalán mi történik velük, úgyhogy bele is kezdünk, úgy, ahogyan szoktam. Szóval mi a helyzet ezeknél az ikerlángoknál? Mi a helyzet náluk? Mit lehet róluk tudni? Úgy látszik, hogy a sors most jelentősen közbeavatkozik. Hát mondjuk ezzel nem is csodálkozom, mert pillanatnyilag tényleg olyan energiák vannak, amikor is muszáj szint vallanunk. Muszáj szembenézni azokkal a dolgokkal, amiket már akár évtizedek óta görgetünk, és többször már szembe jöhetett, hiszen az ikerláng találkozás is pontosan azért történik, hogy azt a két embert, egy férfit és egy nőt, kizárólag csak férfi és nő kapcsolatáról lehet szó, azt kirángassa abból az állapotból, ahol van, és visszafordíthatatlan pályára állítsa. És olyan visszafordíthatatlan pályára, hogy ameddig nem áll neki olyan igazi önmegértésnek, önismeretnek, ahogy divatosan mondják, addig nincs békesség, addig nem lesz nyugalom az életben, addig lesznek őrült nagy hullámvölgyek és hullámhegyek, és ezt rá lehet fogni, hogy a férfi vagy a nő, tehát az ikerláng másik tagja okozza, valójában az okozza, hogy ezek az energiák elindultak, és már nincsen, tehát nem lehet félbehagyni, ebben nincs döntésünk. Na, maradjunk ennyiben, hogy bármennyire is azt hiszük, hogy mi az emberek uraljuk a világot, hát nagyon nagy tévedésben vagyunk, mert minden, ami az életünkben történik, az ki van előre találva, és nagyon precízen meg is van komponálva, csak mi még emberek nem tudjuk ezt ésszel felfogni, hogy ez hogy működik, pedig ez így működik. Főleg azok után mondom ezt én ilyen határozottsággal, hogy nagyon-nagyon sok kapcsolatra látok rá, és én objektíven látom, tehát, hogy én nem vagyok érzelmileg azokban a kapcsolatokban érintett, és így látom azt, amit az elszenvedők, azok egyelőre még nem tudnak elfogadni, én viszont látom, hogy ugyanaz a dinamika is ugyanúgy történik, ez meg nem véletlen. Tehát az, hogy akár több száz kapcsolatban ugyanaz történik, dinamikailag, nem esemény szempontjából, az matematikailag már, és a matematikában én nagyon is hiszek, hogy az mindent is meg tud magyarázni, tehát a matematikailag ennek a valószínűsége hát nagyon közel van a 0,0,0-hoz, hogy ennyi, mindennél ugyanaz történik. Szóval náluk éppen egy ilyen, a sors éppen egy ilyen megmérhetetési időszakot produkál, és középre kerül a gyermek, mint az új kezdet, az új szakasz elindulása. Viszont az látszik, hogy a férfi ikerláng az befelé fordul, megpróbál maga mögött hagyni dolgokat, de egyelőre ez alapján nem látom, hogy milyen sikerrel. Úgyhogy mindjárt meg is kérdezzük, mit jelent itt ez az özvegy férfi. A befelé fordulásában tulajdonképpen ott van az a határtalan remény, az a fajta bizakodás, amit például egy ilyen ikerláng kapcsolódás magában hordoz. Nem is tudja pontosan ilyenkor az ember, hogy miben hisz, csak azt tudja, hogy annyira bízik valamiben. És ugyanakkor meg ott van ebben a magányosságban, vagy befelé fordulásban az is, hogy fél azoktól a nehézségektől, amik a környezetében megjelennek, kívülállóként ott megjelennek,
és bizony sok-sok vitával, veszekedéssel kecsegtetik, és ez talán el is veszi a reményének az örömét, vagy a reménykedésnek az örömét, amit ő megél. Megnézzük azt, hogy mit jelent itt a tolvaj. Mi az, amit ő hátra szeretne hagyni? Lehet, sőt, valószínű, hogy egy párkapcsolat az, ami az akadályt képezi, itt jelenleg, az ikerlán kapcsolódásnál. Nagyon gyakori, nehezítő faktor a egyik vagy mindkét részről meglévő párkapcsolat. És tulajdonképpen ez azért nehezítő faktor, mert azt hiszik az ikerlán kapcsolódásban lévő emberek, hogy nekik együtt kell lenni. De nem feltétlenül így van. Sőt, addig, ameddig egy bizonyos lelki szintet el nem érnek, itt van, addig ők nem lehetnek együtt. Egész egyszerűen nem fognak együtt lenni. És nagyon naívan emberek úgy gondoljuk, hogy de hát már annyit dolgoztunk, és ha elárulnám, hogy még mennyit kell, akkor meg kétségbe lennének esve az emberek, és ezt nagyon, nagyon finoman kell, én legalábbis az a véleményem, nagyon finoman kell adagolni, mert tényleg azt hiszük, hogy hú, az milyen sok munka, de nem. Az első néhány lépés az, amíg az egóval megküzdünk, a saját egónkkal, addig nehezebb, és utána meg már az égiek is hozzáteszik a jókat, a jó dolgokat, de ebből az állapotból, ahol ez az ikerlán kapcsolódás tart, ha mindent, folyamatot végig elmondanák, hogy mi mindenen megy át az ember, és mi mindenre jön rá, miután már túlhaladt rajta, és ha még előtte állnék, és ezt én tudnám, hát én biztos, hogy nem csináltam volna végig, azt gondolom. Így utólag beláttam, hogy ez annyira bölcsen van így intézve, hogy ne tudjunk dolgokat meg előbb, mint ahogy kell. Úgyhogy itt is arról lehet szó, hogy itt emberi észre azt gondolja, egyik vagy másik, tehát akinek van párkapcsolata, hogy azt a párkapcsolatot lezárni, befejezni, azután lelketlenség, azt nem lehet, és az bizonyos szempontból igaz is. Viszont másrésztől pedig biztos, hogy ez karmikus feladat. És mint ahogy mondtam, most úgy vannak az energiák, hogy különösen, hogy péntek hajnalban meg lesz a holdfogyatkozás, az augusztus 12-i napfogyatkozás párja. Ez viszont már az érzelmekről szól, és itt a két időszak között, tehát 12-e és 28-a között egyre többen éltek meg olyan, meg azzal egy időben is, egyre többen élnek meg olyan érzelmi tragédiát, igen, mondhatom így, sokan így élik meg tragédiának, amit muszáj, valamiért muszáj, mindenkinek más az oka, van akinek azért, hogy ismerje fel, hogy ez az út, amit eddig követett, az nem megy tovább, az a kapcsolat, ahol eddig erőszakkal próbálta megtartani, az már nem működik, de annyira nem, hogy ezt már nem lehet elviselni, és még hogyha ebből sem értünk, akkor épp a napokban néztem végig, hogy jövő májusban lesz egy olyan időszak, ami megint nagyon sok embert fog érinteni, illetve lesz ma márciusban is, és májusban. És ezt, hogy ki fog és milyen mértékben érinteni, ezt nagyon szépen mutatja például a horoszkóp, mert hogy ott hogyan érintkeznek külön, vagy a tranzitáló bolygók hogyan hatnak a születési képletekre, és így fokozatosan még jobban erősödik a nyomás, kinek milyen életterületen, és bizony látok olyat is, hogy vannak olyan személyek,
akiket így az ikellán kapcsolódás ébresztett fel arra, hogy bizony ők éljék ezt a lelki életüket, ők pedig annyira szépen ösztönösen tudtak beleállni a dolgokba, hogy amikor csak hallom, akkor az olyan nagyon jó. Igaz, hogy ott náluk megtörtént az átbillenés, ahogy én nevezem, tehát amikor már nem az ego sirálmait követjük, hanem már képesek vagyunk úgy valójában átengedni a teremtőnek magunkat és az ő akaratának, és akkor olyankor úgy ösztönösen tudjuk, hogy mit kell csinálni, és olyan szépen alakulnak a dolgok, nem fájdalommentesen, ezt nem mondom, csak szépen. Itt én remélem, hogy azért itt is van, akik ebben érintettek most, olyan, akik már valahogy erre képesek, hogy azt mondják, hogy legyen meg a te akaratod, Uram, mert mindennek a fájdalomnak ez a célja. Az a célja, hogy ez a két ember külön-külön jusson el oda, hogy az égiekre bízza magát, és az intuícióra, a megérzéseire hallgat, és nem az ésszel próbálja megoldani a problémákat. Na, megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. És ez a kártya is, és ez az én olvasásom, energiaolvasásom is arról szól, hogy minél több mindent tudjak átadni abból a sok mindenből, ami olyan nagyon szépen, tökéletesen el van rendezve a világban, és én annyira szépnek látom, és ebből próbálok ilyen kis ézelítőket megosztani veletek itt az olvasás kapcsán. Úgyhogy ezért nem csak pusztán a jóslásról szól az, amit itt csinálok. Úgyhogy megnézzük most azt, hogy ez a két személy, ők hogyan gondolnak egymásra. Kettőt kérnék szépen, és először a férfi mit gondol a nőről. Mit gondol a férfi Ikelláng a nőről? És a nő a férfiről? Egyeseknél a férfinál lehetséges arról szó, hogy ő el tudja képzelni a közös életüket, bár, ugye, amit az előbb is láttam, bár anyagilag nem látja biztosítva azt, hogy hogyan. Nem látja a megvalósításnak a hogyanját, és ehhez viszont nagyon az kell, hogy már ne egóból akarjuk tudni, hogy hogyan. Na itt ez az, ami miatt így érzelmileg szorítást élhetünk meg most, de egyébként az élet más területén is, hogy például munkahelyelvesztés, anyagi veszteségek, még anyagi veszteségek, hogy értsük már meg, hogy tehát nem tudjuk mindent előre, csak és kizárólag a mindenségbe vetett hitünk az, ami ezen átsegít. Bármennyire furcsa, ez az egyetlen. Na, megnézzük még, hogy mit takargat itt ez az egész. És hát az látszik, hogy a férfi ebbe teljesen bele van betegedve, teljesen kész van, őrjöng magában, meg őrül a gondolattól, hogy ez hogyan, és hogy nem tudja a megoldást. És nagyon is szeretne erre lehetőséget kapni, hogy erről beszéljenek, mármint a női társával, viszont az is igaz, hogy nem tud mit mondani. És egyáltalán nem érzékeli, még úgy veszem észre, hogy itt neki az a feladata, hogy sokaljon be, és ő még küzd, és ezzel a küzdéssel még több bajt és nehézséget hoz az életébe, mert onnan föntről addig fogják ezt a satut szorítani, ameddig az ő életében, ameddig nem mondja azt, hogy tehetetlen vagyok, Istenem. És ezt ki kell ejteni, ezt ki kell mondani hangosan, hogy én ezzel nem bírok el egyedül, segíts. És csak ennyi.
És nem kell megmondani, hogy így, meg úgy segíts, meg hogy ezt csináld, meg hogy a gyerekek, meg a család, ez nem számít égi szempontból, majd ők intézik, pontosan jobban tudják, mint mi. Tehát nem mi mondjuk meg azt, hogy mit kell tenni. És most a következő fél-három évben ennek akkora jelentősége lesz, hogy ezt el sem lehet mondani, és ez nagyon-nagyon nehéz időszak lesz majd a férfinek, itt ezek szerint különösen. A női oldalról meg azt látjuk, hogy a gondolataiban a múltra való visszaemlékezés az, ami őt esetleg szomorúsággal tölti el. Lehetséges az is, hogy a kettejük múltjára gondol olyan nosztalgiával, és ez a nosztalgia az, ami szomorúságot hoz létre benne, de az is lehet, hogy megváltoztak a dolgok, és hogy bizonyos szempontból jó arra a régi énünkre visszagondolni. Ez pont olyan, mint amikor az ember eléri mondjuk 40 közép, 50-60 évet, vagy még többet, és akkor olyan jó visszaemlékezni, hogy amikor fiatal volt, akkor mit csinált, és hova ment. És ez valami ilyenfajta energia, hogy úgy nem cserélné vissza, de olyan jó az, hogy megvolt egyáltalán. Megnézzük azt az ajándékot még, itt, hogy hát igen, körülbelül erről beszéltem. Tehát, hogy amikor az a múltbeli események megtörténtek, akkor olyan kis gyermeteg, naív remények voltak bennünk, vagyis hát vannak bennünk, mindenkiben. És a változások hatására egészen másképp alakulnak a dolgok, viszont még mindig vannak vágyak, amelyek, inkább így mondom, hogy a nézők között vannak olyanok, akik még mindig azt hiszik, hogy oda vissza lehet menni, de nem lehet. És ez jó lenne, hogyha ez így, főleg az ikerlángok, ezt hamar elsajátítanák, begyakorolnák magukban azt, hogy nem nézünk visszafele, mert akkor azzal megállítjuk a saját fejlődésünket, megnyújtjuk a szenvedést, amit ez az átalakulás okoz, és bizony ez a szenvedés, ez tényleg lerövidíthető, csak nem, és nem mindegy, hogy meddig tart, hogy 1 évig, vagy 20 évig, vagy 15-ig, mert bizony látok ilyeneket is, hogy vannak emberek, akik ennyi ideje szenvednek, és le lehet rövidíteni, de ehhez nagyon keményen dolgozni kell, ezt meg hát nem mindenki szereti, vagy nem mindenki vállalja be, de ez a szabad akarat döntése, és ez nem mond ellent annak, amit az előbb mondtam, hogy megvan minden tervezve több variációban. Abban is, hogy A döntesz, abban is, hogy B-t vagy a C-t választod, minden AB-re megvan simán a tervezés, és ez a szabad akarat része. És a tervezés pedig olyan isteni lények végzik, ami az univerzumban, a mindenségben, akik mindent is tudnak rólunk, messze-messze előre. Úgyhogy megnézzük, hogy ők tudják-e az érzéseiket, ismerik-e a saját érzéseiket. Mit tudhatunk meg az érzéseikről, kettőt ismét, és a férfi mit érez a nő iránt? Ez itt a nagy kérdés. És a nő a férfi iránt. Hát a férfinál látható az, hogy ő valamiféle fogadalmat tett magának, valamiféle, nem is tudom, nálam ez a fajta levél, ez egyfajta fogadalomnak is, fogadalommal felér, de megnézzük, hogy mi ez itt, mit tudhatunk meg erről. És a levélre is.
ugye az előbb is kijött volt már az, hogy lelketlenség lenne bizonyos dolgokat, hogyha ő meglépne a saját életében, és itt a fogadalmakkal kapcsolatosan pedig ő lehet, hogy ő neki van olyan fajta nagyon erős függősége, olyan fajta nagyon erős szokás, hitrendszere, amire időközben rájött, hogy az őt korlátozza, és azt jó lenne hátrahagyni, viszont borzasztóan fél ettől, hogy a vágyai szerint éljen és hátrahagyja azokat a berögzült mintáit, amit ő eddig élt, ahogyan eddig élt. És ez a fogadalom, ez lehet erre is, irányulhat erre is, hogy de én akkor is megcsinálom. És ez a legjobb, hogyha ilyen helyzetben ilyet teszünk, mert amikor már így elhatározzuk magunkat, akkor ez azt jelenti, hogy döntöttünk, és az előbb is mondott szabad akaratnak megfelelően eldöntöttük, hogy mit akarunk, és onnantól kezdve akkor az égiek abba az irányba tudnak segíteni bennünket. Ez annyira logikus az egész, ahogy ez így össze van rakva, kár, hogy nem tudom ezt így átadni, hogy mi minden van így a fejemben. Viszont a női résznél meg azt látom, hogy ő nagyon aggódik amiatt az érzéseiben, hogy esetleg a férfi az anyagi nehézségek azt eltávolítják, eltántorítják, illetve az anyagi körülmények azok a férfit negatív irányba viszik el. Megnézzük akkor az ellenségre, hogy ezzel mit kapunk. Betegesen, tehát a női rész, vagy a női fél úgy látja, hogy betegesen a pénz körül jár a férfinak a gondolata, az érzésvilága, és a kapcsolódás is, amiről az előbb is beszéltem, az is ott van, tehát hogy az is egy olyan faktor, olyan tényező, ami a férfinál nehézségeket okoz, és a női félnek az érzéseibe ez nagyon is benne van, meg az, hogy erről rengeteget gondolkodik. Viszont úgy látom, hogy ő azért képes arra, hogy ő belássa azt, hogy az égiek majd eldöntik, hogy mit akarunk. És akkor még azt is tudom mondani, hogy most, hogy ennyire itt az anyagiakról van szó, és hogy ennyire nagyon minden egyébként úgy tűnik, hogy minden más megoldódott, de itt most esetleg ez a függőség, vagy a pénztől való függőség, tehát hogy ez így összefügghet. Szóval, hogy ez a két dolog az lehet, hogy így utolsó előtti lépés valamelyike. Mert hogy azt tapasztalom, tehát, hogy az Ikerláng Egyesülés legutolsó fázisában ilyen hétköznapi dolgok fogják vagy akadályozni, meg akadályozzák az Egyesülést. Például valami miatt felszínre kerülnek ilyen anyagi nehézségek, hogy emberi fejjel azt látjuk, hogy erre nincs megoldás. És pedig van, csak mi nem látjuk, mert mi csak emberek vagyunk. És nem tudjuk, hogy ott fönn milyen tervet szültek ki, vagy tervet eszeltek ki erre, és hogyan szövegetik a szálakat. És például akkor vannak olyanok, hogy ha például egyik idősebb, mint a másik, akkor itt nagyon hangsúlyossá válik a korkülönbség, de nagyon hangsúlyossá válik a társadalmi közegbeli, vagy tudásbeli különbség. És itt a kevésbé fejlett általában a férfi félnek, lesznek ezek olyan nagy dilemmák, amiket sok esetben nem fog megugrani, és még nagyon-nagyon sok fájdalmon kell keresztül menni, amíg eljut odáig, hogy felemeli a kezét, és azt mondja, hogy bocsánat, uram, én nem tudom ezt megtenni.
Viszont amit itt látunk, hogy ő elhatározza magát, ő egyfajta fogadalmat tesz magának, hogy de ő megcsinálja. Na az a lépés, ami aztán előre mozdítja majd ezt az egész szituációt. Úgyhogy az ikerláng női felének ez a viszonylag pontos helyzetértékelése, az nagyon jó, csak ő neki érzelmileg biztosnak kell lenni a másik félben, hogy sikerül neki, hogy sikerül meglépnie és sikerül megcsinálnia azt, ami a feladat konkrétan. És nem kell nevesíteni, hogy mit kell neki megcsinálni, hanem amit kell, azt meg tudja csinálni, mert nem tudjuk. Úgyhogy itt érzelmileg ilyen nagyon jó állapot van. Na megnézzük akkor, hogy hogyan folytatódik ez a kapcsolat. Erről mit tudhatunk meg. Hogy ez az ikerláng kapcsolódás hogyan folytatódik a következő 1-2 hétben. Hogyan folytatódik a következő 1-2 hétben? Hogyan folytatódik? A vágyak továbbra is ott lesznek, és továbbra is erősek lesznek, és azt is lehet tudni, hogy ezek a vágyak azok olyan nagyon erősek lesznek, hogy a találkozás és annak az elmaradása az nagyon is bántó és fájó lesz mindkét fél számára. De megnézzük, hogy tényleg elmarad, vagy csak eleinte tűnik úgy. Mert ugye, mint ahogy mondtam, ez nagyon sokszor van úgy, hogyha szükség van rá valamiért, az égi mérce szerint, a mérőke szerint, akkor az összejön. Ha akarjuk, ha nem. Na, megnézzük, mi ez a bosszúság. Hát ezt mondom, hogy a sors az beszól, közbeszól, és a kapcsolatnak az erősödését, a stabilizálásához, amire szükség van, ott bizony minden váratlan helyzet hátra tud maradni, és hátra fog maradni akkor is, hogyha mondjuk ennek pillanatnyilag semmilyen reális esélye nincsen. És amikor ezt így kijelentjük, hogy nincsen reális esély, akkor mi emberi képességekre degradáljuk le az égi lényeket, akiknek pedig korlátlan hatalma van, tehát hogy így jó lenne, hogyha így tudnánk, hogy mit beszélünk. Tudjátok, van az a mondás, hogy jól gondold meg, mit kérsz, mert te megkapod. Ez pont erre vonatkozik, hogy mi azt hiszük, hogy mi tudjuk, hogy mit beszélünk, de dehogy is nem tudjuk. Megnézzük még ezt a szerencsétlenséget. Itt még mindig van mindkét részről, azt hiszem, vagy a múlttal kapcsolatos, vagy a múlt szokásainak az elhagyásával, vagy pedig a hozott mintáknak az átalakítására nagyon nagy a remény, és mindketten dolgozhatnak különre ezen. Ez alapján nem azt mondom, hogy lesz itt találkozás a következő időszakban, sőt a beszélgetésnek, a kommunikációnak sem biztos, hogy nagy esélye van sok esetben. Még akkor sem, hogyha nagyon szeretnék, és akkor itt megint azt tudom mondani, hogy én azt tapasztaltam, hogy még ha meg is van beszélve, hogy akkor lesz találkozó, ezt simán keresztül húzzák a föntiek, és olyan dolgok történnek, hogy akkor aztán ezzel nem tudunk mit kezdeni. Hát én köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és remélem, hogy ad nektek valami olyat, amitől megerősödik bennetek az elhatározás, az elköteleződés, hogy csináljátok ezt jobban, mert ez lenne a cél, mert ha hiszitek, ha nem, ennek hatalmas égi haszna van, hogyha mi ebbe beleállunk. Én is azért
osztom meg, hogy ezt az égi hasznot növeljem azzal, hogy nektek elmondom, amit én tudok, vagy amit éppen megoszthatok, mert most már rájöttem, hogy sok mindent majd akkor kell, amikor éppen kell, és ezt majd mondják nekem mindig, hogy mikor mi következik. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek a videót, és hogyha ezt így mondjuk szeretnétek, ezt az önmegismerést az asztrológia szemén keresztül, vagy szemüvegén keresztül megtenni, akkor még nyugodtan tudtok majd csatlakozni. A regisztrációs linket megtaláljátok a kommentben is, meg a videó alatti szövegben is. Szeptember 3-án lesz egy élő webinár, oda még be tudtok csatlakozni. Most nem lehetséges a csatlakozás, majd szeptember 3-án, addig egy kicsit így fel van függesztve, különböző okokra vagy okok miatt, de mindent el tudtok olvasni, és tudtok kérdezni is, meg e-mailt írni is. Az Early Bird időszak, tehát a koránkelők időszaka az elmúlt, az lejárt, sokan éltek vele, és számukra már küldtem is ki olyan önmegértési, önfejlesztési anyagokat, amikkel már bele is tudnak kezdeni, és aztán kezdünk is szeptember első hetében. És én nagyon remélem, hogy ez sok mindenkinek meghozza azt az átbillenést, amiről beszélek, és minél több mindenki tapasztalja meg a jót, ezt a jó érzést, amit én belül megélek. Úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk, és köszönöm a lájkot, meg a feliratkozást, meg a kommentet is mindenkinek. Sziasztok!